Sziasztok! Én Dappelman vagyok, és a mai alkalommal itt van velem a testvérem Vera. Sziasztok! És ma a 7 másodperces kihívást fogjuk megcsinálni, és szerintem lássunk is hozzá. Tehát Vera fogja mondani nekem az első feladatot. Mondjad. Tehát egyébként, amíg a Vera kitalálja, ennek a kihívásnak a lényege az, hogy mond valamit, például, hogy 7 másodpercet van arra, hogy megígyál 3 liter tejet, persze ezt nem fogja mondani, mert nincs is itthon 3 liter tejünk. Úgyhogy lényeg az, hogy 7 másodperc alatt kell teljesítened azt a feladatot, amit a Verus kitalált. Kitaláltad? Igen. Mondjad. Googolják. Így googolják 7 másodperc alatt. Ez nem jó. Vera, a lényege az, hogy kihívást kell csinálnod, mert 7 másodpercig googolsz, ezt a tesi órán is megcsinálod. 7 másodpercet van arra, hogy mit tudom én, kihívást adjál. Na mondjad. Kezdjed te. Nem tudok. Jó. Akkor 7 másodpercet van, hogy felmenj az ablakba, és kiordítsd azt, hogy imádom Lucky-t. Halljátok. És megy. Imádom Lucky-t! Oké. Akkor most jön a Vera, aki nekem fog mondani. Akkor Vera, találj ki. Egyébként ma... Tudom! Ma? Na, Péntek semmi. Na, Verus, mondjad. a fürdőtől szaladjál 7 másodperc alatt a Morcsi az ajtóhoz, Morcsi ajtajához. A kintihez? Nem, bentihez. Ja, de az nagyon picit áll. Akkor Akkor a kinti ajtóhoz. jó. És így hangosan számolj. Akkor Vera szerintem fel fog állni az ablakba, és onnan fogja videózni a Morzsi ajtaját. Addig én elmegyek a fürdőbe. Állj fel addig az ablakba. Na, megyünk. Plusz még hangosan ordítsd, hogy 7, vagy 1, 2, oké? Oké. Bemegyünk ide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nem értél oda. Akkor mi a büntetésem? Ott a kutya. Ott a labda. Na, az a büntetésed, hogy 10 fekvőtámaszt kell csinálnod. Jó, akkor csak 5-öt. Oké. 1, 2, 3, 4. Oda jött a kutya. Na, mindjárt jövünk. Na, menjél be. Oda ment a Morcsi. Júj, ki kell másznom a függönyből. Na. Friss levegő, hogy jön. 1, 2, 3, benn van. Oda ment. Akkor most jön a Vera. Tehát, a Vera... Kicsit fel. Tehát akkor 7 másodpercet van arra, Hogy? hogy hozod be a fagyasztóból egy jeget, egy nagyobb darab jeget, 7 másodpercet van arra, hogy a szétrágd és megedd. Addig szórakoztasd a nézőket. Ne táncolj, beszélj hozzá. Mesélj magadról. Van egy ilyen csontváz a falon. Ott. Na, mit mondjak? Nem tudok semmit mondani. Tegnap
volt csütörtök, és akkor... Indult újra hozzá, nem. Na, tegnap volt csütörtök, és hétfőn ettem fagyit, mert a Lucának szülinapja. Parancsolj! A Verának ekkora jeget kell megennie. De utána behozol vizet. Nem, ez a feladatod. Rajta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és vége. Add ide. De le sem fért a számba. Most én próbálom meg. Oké. Rajta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nem jelentett le. Jó, de neked kisebbet kellett. Kérem. Az ez kurva ide. Elég nagy volt. Na, Nem tudtam. Verának az a feladata, hogy bukfenceznie kell 3-at így a szobába. Hú, azt meg... de rossz bukfencező vagyok. Aj. A fejem. Még egyet. 3. De mondom, hogy nem jó bukfencező Nem, vagyok. 3 szobályos volt, de legalább megcsinálta. Akkor most te mondasz nekem. Na, akkor legyen az... Na, Mondjad. na, legyen az... Na, legyen... Na. 7 másodperc alatt kell megérintened a lámpát. Dobozzon. Mindegy. Na, akkor én videózok. Na, szóval, vagyunk. Nézzük. Vagyunk. Várj. Most melyik? Mehet? Közelítettem. Na. De akkor fel kéne állnod a... Nem kell. Van, Ja, jó. Van. 7 másodpercen van rá. 1, 2, 3, 4, 5. Megvolt. 5-nél. Oké. Jó. Na, megy tovább a videó. Tehát akkor a Verának van 7 másodperce arra, hogy... mi legyen? Amikor megcsinálod, közben gondolkozzunk, hogy Jó, ne kell tehát 7 másodperced van arra, hogy bebújj a szekrényem legalsó részébe, és ott maradj 7 másodpercig. Mert tudni kell, hogy fél a sötétbe. Igen. Oké, na. De azért utána ne zárd már be. Dehogy zárom, de nem. De ide! Hát ide nem férek Hát be! akkor tárd fel a ruhámat. Hát ide nem férek be! Hát de... Hát de csak szimplán pakold fel a ruhámat, az bemész. Várj, teszt! Beférsz te oda? Na. Várj! Megettem a hajam! Jó étvágyat. Na, bújj be! Megy a videó! Amúgy a videó már 8 perce megy, tehát nagyon jók vagyunk. Na. Rajta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kijöhetsz. Ez nem is volt olyan félelmetes. Szuper, akkor most jövök. Én. Na. Mondj Vera, gyorsan, mondjad! Na, kikezdtem oda, kijöttem. Na, 7 másodperced van arra, hogy kifuss a fürdőig, utána a konyhába. Nem, itt a szobában bent, jó? Mert nem akarok a kamerát vinni össze-vissza. Na gyerünk! 7 másodperced van arra, hogy felugorj a székre, és rá utána az asztalra. Innen oda! Aha. Hogy? Mutasson. Ne, majd én megcsinálom. Na, számolj vissza. Várj, azért oda irányítom. Na. Írni. Na. Mehet. 1, 2, Hogy? Innen? 3, 4, 5,
6, 7. Hol? Rajta vagyok. Még Aj, előtt. szexi. Még előtte számoltam 7. Akkor mi a büntetésem? Léci, mondjad. 5 felül és 1. Ne, Léci, felülsz, ne. Utálok felülni. Akkor Gyere, gyere. ugrálj körbe 3-szor. Jó. Így. Na, jó. És googolj le közben. Nem már. De akkor nem lesz a kamera. Googolj gyorsan. Egy. 2. 3. Na gyerekek, szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Ha szeretnétek még ilyen videót, írjátok meg kommentbe. Én Doppelman voltam. Én meg Veru. Sziasztok! És sziasztok!